Halihó, üdvözlök mindenkit innen Pálkozról, itt vagyok a katonai emlékhelybe. Majd ezt mindjárt körbe mutogatom nektek. Egyébként érdekes, mert vannak itt mindenféle harci járművek, ott egy székelykapu, ott szembe, azon keresztül jöttem be. És hát majd szépen itt körbe fogok menni, aztán majd időnként jelentkezem és megmutogatok itt dolgokat. Nézzétek, itt vagyok egy obeliszk. 1848. Elég szépen elnézünk el, innen még a kilátás is egész jó. Egy kis kilátás a Velencei tóra. Háttérben azért a vonatzakatolás hallatszik. Talán felent van a Szúnyog-sziget, na azt most kihagyom. Ebben nincs ott semmi érdekes, de cserébe visszafelé nagyon durva emelkedőn kell feljönni. Úgyhogy ez most inkább kimarad. Voltam ott tavaly, a tavaly előtt is, elég volt annyi. Hát itt már rendesen fel van szólva a kavicsa, ezzel nem lehet biciklizni, csak tolni. És akkor majd még ott előrébb megnézem a tankokat, meg a többit. Na, ez meg egy lovas szobor, egy huszár. Tizedik Vilmos huszár ezred. Itt meg van egy kopjafás. Valami hely, megnézzük ezt is. Ja, az a 13 adadi vértanúnak az emlékhelye. És errefele mi van? Na, még erre elmegyünk. Ez már második világháborús, nézzünk el arra. Magyar vitézek emlékére. Nyíri honvédek. Ez meg itt egy levészárok. Jó hosszan kivonása. És ott van egy tank. Na majd azt mindjárt megnézzük. De innen fentől legalább jól belátni az egészet. Na, ott egy nagy Magyarország alapú sírkő, felirat. És a világháború hőseinek. Majd elnézünk errefele is. Még egy levészárok. És majd... De majd erre is elnézünk. Nézzétek meg, ez egy tank. 56-os. Hát nem tudom, meg lehet-e jobban nézni, mindjárt meg neki próbál. Hát ez egy 56-os emlékmű, tank és barikád. Nem lehet felmászni rá, az ki van írva, úgyhogy csak innen megmutatom nektek. Azért van rajta az 56-os, mert ez egy 56-os emlékmű. Aztán gyakorlatilag, hát olyan nagyon más már nincs is. Ezt nézzétek! Na jó kis kézi ágyú. Van kereke, ezt lehetett ide-oda tologatni. És gondolom valamilyen nagyobb ilyen kaliberű talaszkot kellett belenyomni, aztán bum. Itt egy másik. És gondolom ezzel kellett tekergetni, ezzel lehetett az irányzékot állítani. Megmutatom nektek előzőt, és már pont erről süt a nap, úgyhogy ez elég szembefényes lesz, de eltessék, itt van, nézzétek meg. Hát ez itt meg micsoda. Box.
kell ezt is. És ezt középen nézzétek, ezt akarom én nektek megmutatni. Ez amúgy is járdavid vlog lesz, de ha már erre jártam, akkor ezt ide muszáj volt bejönni, és ezt megnézni közelebbről. Ezeket a zászlókat nézzétek. Van itt minden. Ezek gyakorlatilag történelmi magyar zászlók. Zászló, gyöngy, csillag. Akkor ennek lehetett zászlókat, Árpád-sávos zászló. Lovagsági zászló. Akkor gyakorlatilag innen még a parkot így körülködöm, mutogatom, de itt nagyon más már nincsen. Ja, az ott egy zsákutca. Ja, de bicikli úton ki lehet menni, akkor kimegyek arra. Hát jó, akkor az... Van ott még egy út, azt még talán közelebbről meg lehet nézni, de más itt már nincsen. Akkor ez ennyi lett volna, köszönöm, hogy megnéztétek. Én pedig megyek tovább Velence fele. Úgyhogy akkor a szokásos dolgok, lehet lájkolni, lehet diszlájkolni, lehet kommentálni. Sok mindent lehet csinálni, és sörvlog az most nektek nem lesz, de sörözés az lesz, mert nagyon szomjas vagyok, úgyhogy az első adandó alkalommal megállok és iszok egy sört. Sziasztok!